Sziasztok! Én Sziszi vagyok, magyar mint idegen nyelvtanár, és ez itt a Hungarian with Sissi podcast magyarul tanulóknak. Ma egy szerintem nagyon érdekes témánk lesz, ami nem más, mint a pénz. A magyarok és a pénz. Nézzük, milyen a magyarok kapcsolata a pénzzel. This podcast was made possible thanks to our Patreon community. By joining us, you can access the podcast transcripts and other materials and services for improving your Hungarian. If you want to join us, go to patreon.com/HungarianWithSisi. Most hirtelen eszembe jutott a témáról egy poszt, amit évekkel ezelőtt láttam Facebookon egy nyelvtanulós oldalon, ahol össze volt gyűjtve, hogy különböző nyelveken hogy van az, hogy earn money, és ugye magyarul azt mondjuk, hogy pénzt keres, és a keres ige azt is jelentheti, hogy to look for, to search for, és ezzel szoktunk viccelődni, hogy a magyarok csak keresik a pénzt, de nem találják. Na, ez már egy érdekes dolog szerintem, hogy a nyelv hogy formálja a gondolkozásunkat, a gondolkozásmódunkat, hogy milyen hatással van ránk az, hogy milyen szavakat használunk. Szerintem teljesen más érzést ad az angol megfelelő például. Nekem abban benne van, hogy ezt megérdemeltem, ezt én csináltam, és a munkámért elismerésként pénzt kapok. Na, de nem akarok nagyon részletesen belemenni az etimológiába, mert inkább arról szeretnék beszélni, ami tényleg a mindennapok része, hogy milyen a magyarok kapcsolata a pénzzel, hogy viszonyulnak a pénzhez. Mint sok más országban, Magyarországon is tabu téma a pénz, hol nem. Közeli jó barátokkal sem szokás pénzről beszélni. Persze, arról mindig mindenki szívesen beszél, hogy minden drága, és nincs pénze semmire, de például arra gondolok, hogy arról nem szoktunk beszélgetni, hogy ki mennyit keres. Főleg akkor nem, ha valaki jól keres, ha valakinek jó fizetése van. Nem tudom, én mindig szívesen beszélek a fizetésemről, mert szerintem nem jó, hogy ez tabu téma. Ne érts félre, nem arra gondolok, hogy mindenkinek elmondom, hogy mennyit keresek, meg nem fogok YouTube videót csinálni róla, csak arra gondolok, hogy közeli barátokkal és a családommal szerintem normális ilyen dolgokról is beszélni. Viszont szerintem benne van a pakliban az is, hogy a magyarok általában nagyon irigyek, ha valaki több pénzt keres. Sokszor azt gondolják, hogy nem azért van valakinek több pénze, mert keményen megdolgozott érte, hanem azért, mert szerencsés. És ezért tényleg közeli jó barátoknak is félünk elmondani, hogy mennyi a fizetésünk. Tényleg csak akkor beszél valaki a fizetéséről nyíltan, ha az nagyon alacsony. Mondok egy példát. Az egyik barátnőmnek a férje mérnökként dolgozik, már nem volt elégedett a munkahelyével, és új munkahelyet keresett. Jól sikerült az interjúja, felvették, és mondta a barátnőm, hogy milyen jó lesz az új munkahely, és sokkal magasabb fizetést fog kapni a férje, de hogy direkt megkérte a férje, hogy ne mondja el senkinek, barátoknak se, családnak se, hogy pontosan mennyit fog keresni. Úgyhogy csak azt mondta el nekem, hogy 40%-kal, vagy nem tudom mennyivel lesz magasabb, mint a régi fizetése. És ő egy gyerekkori legjobb barátnőm, nagyon szoros kapcsolatban vagyunk, és tudja, hogy én nagyon örülnék nekik, és nem lennék irigy, és egy rossz szót sem mondanék. Sőt, de hát ez egy magyar dolog, hogy arról egyszerűen nem merünk beszélni, félünk beszélni, ha valamit jól csinálunk, ha valamiben ügyesek vagyunk, mert az azt jelenti, hogy beképzelt vagy. Mindenki azt fogja gondolni, hogy túl sokat gondolsz magadról. Nagyon érdekes szerintem, hogy például, ha valaki vesz valami újat, egy új laptopot, vagy egy iPhone-t, vagy valami drágát, például egy márkás cipőt, akkor mindig elmondja, hogy hát ezt már nagyon régóta meg akartam venni, vagy már nem működött az előző telefonom, az előző laptopom, vagy már nagyon régi volt a cipőm. A legtöbb magyar azt érzi, hogy
kell valami kifogást mondani, hogy miért vette meg azt az adott dolgot. Mert ha veszel valami drága dolgot, amire nincs nagyon sürgősen szükséged, akkor félsz, hogy rossz szemmel fognak nézni rád, hogy miért költesz ennyi pénzt, te miért vagy ilyen gazdag, neked miért megy ilyen jól, miért van ennyi pénzed. Ja, szóval, ha például találkozom egy barátnőmmel, és látom, hogy új kabátja van, és megdicsérem, hogy milyen szép a kabátod, ez új, akkor én teljesen biztos vagyok benne, hogy nem csak azt fogja mondani, hogy köszönöm. Biztos, hogy mondani fog még valamit. Például, hogy már 5 éve nem vettem új kabátot, és a régi már túl kicsi volt, vagy azt fogja mondani, hogy régóta spórolok, és most végre meg tudtam venni ezt a kabátot. Valamit biztos, hogy hozzá fog tenni, hogy lássa mindenki, hogy neki ez nehéz volt, nem tudta csak úgy megvenni. Van erre a szituációra egy jó szó a magyar nyelvben egyébként, ami az, hogy szabadkozik, amikor próbálsz nagyon szerény maradni, és udvarias maradni, és szerintem az is benne van, hogy közben szégyelled magad valami miatt, magyarázkodsz valami miatt. Szabadkozni egy nagyon tipikus magyar dolog. Nemrég egy ismerősöm kiposztolta Instagramra, sztoriba, hogy vett egy új iPhone-t, és odaírta, hogy 10 éve nem vettem új telefont, és már nagyon lassú volt a régi, ezért vettem újat. És én írtam neki üzenetet, hogy nagyon vicces, hogy ezt most posztolta, mert ez a téma rajta van a listámon, hogy erről a tipikus magyar dologról meséljek a magyarul tanulóknak, mert szerintem szinte minden magyar ezt csinálja. És nagyon nevetett ez a lány, akinek írtam, és mondta, hogy megkérdezte a férjét, hogy szerinte okés-e, rendben van-e, ha kiposztolja, hogy új telefont vett, vagy inkább ne, mert félt, hogy mit fognak kommentelni az emberek. Ami szintén érdekes szerintem, és frusztráló is, az, hogy ha állást keresel, ha munkát keresel, akkor a hirdetésben nem írják oda a fizetést. Csak az interjú legvégén mondják el, hogy mennyi a fizetés, de általában nem mondják el, hanem megkérdezik, hogy mennyi pénzt szeretnél kapni. Szerintem ez nem igazságos, ez nem fair, mert nekem is idő és energia jelentkezni egy állásra, már nem nekem konkrétan, csak általánosságban, elmenni az interjúra, felkészülni, és miért megyek, ha nem tudom, hogy mennyi pénzt fogok kapni. Szerintem teljesen egyértelmű, hogy mindenki pénzből él, kell ennivalót venni, számlákat fizetni, ruhát venni, szórakozni, és minden pénzbe kerül. Természetes, hogy az egyik legfontosabb dolog, hogy mennyi pénzt fogsz keresni a munkáddal, és szerintem ezt mindenki szeretné tudni még az interjú előtt. Na, de mindegy. Eszembe jutott egy történet, amit az egyik barátnőm mondott nekem nemrég, még ehhez a témához. Mesélte, hogy egyik nap elment a Spárba, egy boltba vásárolni, és nagy bevásárlást csinált, aznap nagyon sok dolgot vett, az egyik unokahúgának születésnapja is volt, azon a héten ezért egy kis ajándékot is vett neki, kb. 30 000 forintot fizetett, és a mögötte álló néni a sorban azt mondta neki, hogy látom, van miből. Ez azt jelenti, hogy látom, nagyon sok pénzed van. Tehát látom, van miből kifizetni. És a barátnőm teljesen lefagyott, és semmit nem tudott mondani, mert ez nem normális, hogy valaki megjegyzést tesz arra, hogy te mennyi pénzt költesz egy boltban. Erre szokták azt mondani, hogy megy az egymás zsebében turkálás. Ja, van egy ilyen kifejezés. Pedig hát ez mindenkinek a magánügye. A magánügye kellene, hogy legyen. Szerencsére már kezd változni ez a hozzáállás, ez az attitűd Magyarországon, de ez egy hosszú folyamat. Én úgy látom, hogy már jobb, lehet, hogy nem mindenki értene velem egyet, de szerintem sok minden változott az elmúlt években. Na, hát én annyit akartam mondani. Remélem, hogy érdekes volt ez az epizód. Hogyha van hasonló tapasztalatod magyarokkal, akkor írd meg a kommentekben,
vagy meséld el azt, hogy a te országodban hogy állnak az emberek ehhez a témához, illetve hogy a te anyanyelveden hogy mondják, hogy pénzt keres. Nagyon kíváncsi vagyok. Ha pedig szereted a podcastomat, akkor ne felejts el 5 csillagot adni Spotify-on, vagy YouTube-on lájkolni a videót, mert nagyon sokat segítesz vele. Előre is köszi, és nem sokára találkozunk a következő videóban. Addig is szép napot!